Kedves ügyfeleink, üdvözlöm Önöket, Nagy Szilveszter vagyok a Körös Autócentrum Kft-től. Engedjék meg, hogy bemutassam Önöknek, hogy hogyan működik az új 2025-ös Opel Corsa. Ez a modell, amit most bemutatunk Önöknek, ez egy Edition felszereltség. Ebben kettő csomagot találhatunk meg. Az egyik a komfortcsomag, ami az ülésfűtés, kormányfűtést jelenti, valamint az emelhető magasságú utasülést, és van benne egy technológia csomag, aminek köszönhetően van benne elől is radar, van benne holtérfigyelőrendszer, elektromosan behajtható tükör, és van benne tolatókamera. Az autóhoz kettő kulcsot kapunk, van egy pótkulcsunk, amin nincsenek gombok, valamint van egy főkulcsunk, amin 3 gombot találhatunk. Ezzel tudjuk nyitni az autót, ezzel tudjuk zárni az autót, és van egy középső gombunk, amit, hogyha hosszan nyomunk, akkor csak a csomagtartót nyitjuk ki. Ilyenkor az autó még zárva marad, egyedül a csomagtartót lehet kinyitni, ilyenkor tudunk pakolni úgy, hogy illetéktelenek nem tudnak benyúlni az autóba. Ha lecsukjuk, akkor utána meg kell nyomjuk a zárásgombot, és így utána már nem nyitható a csomagtartó. A vezető oldali ajtóban találhatók az elektromos ablakoknak a gombjai. Mind a 4 ablakot tudjuk elektromosan állítani, természetesen a gombok alatt található egy gyerekzár, amit hogyha bekapcsolunk, akkor csak a sofőr tudja majd állítani az ablakokat. Az ablakemelő gombok felett található a tükörállító. Itt ki lehet választani, hogy a bal vagy a jobb oldali tükröt szeretnénk állítani, és utána kis nyilak segítségével tudjuk billenteni a tükröt, valamint ha a felszereltségünkben van holtérfigyelő rendszer, akkor ha középső állásba tesszük és meghúzzuk a gombot, akkor be fogja hajtani szépen a tükröket az autó. A kormánytól bal oldalra találhatóak a világítás kapcsolók. Itt lehet kapcsolni az autónak a fő fényszóróját, van egy automata állás, van egy helyzetjelző és egy tompított. Ez a Corsa automata állásba magától tudja kapcsolni a nappali menetfényt, a tompítottat és a távolsági fényszóró asszisztens segítségével a távolsági fényszórók is automatikusan kapcsolódnak. Itt található az első, valamint a hátsó ködlámpának a kapcsolója, így tudunk fényszóró magasságot állítani, és ezzel pedig a belső műszereknek a fényerejét tudjuk állítani. A technológia csomagnak köszönhetően ebben az autóban a 7 szolos kijelző található a kormány mögött, amit az index kapcsoló lévő kis tekerővel tudunk állítani, pontosan mi az, amit szeretnénk látni. Többféle verzió van egy minimum, amikor minimális információkat mutat, van egy vezetés elnevezésű menürendszer, ilyenkor a vezetésbiztonsági rendszert látjuk itt, például a sávtartórendszert, aztán van egy műszerek, amikor közelebb hozza a fordulatszámérőt és az üzemanyagszintjelzőt, valamint megjelenik a vízhőfok visszajelző, és van egy számítógép, amikor pedig a fogyasztási adatok jelennek meg. A kormánynak a bal oldalán található a sebességtartó automatikának a kezelőszerve, valamint a kormányfűtésnek a gombja. Itt középen van a kormányfűtés, itt található a tempomat. Itt tudjuk először is a funkciót kiválasztani, hogy tempomatot akarunk használni, vagy sebességhatárolót. Itt tudjuk szüneteltetni, vagy indítani magát a funkciót, hogyha beállítottuk már a sebességet. Itt tudjuk a sebességet beállítani, és van még egy plusz gombunk, ez a memória gomb, amivel pedig a tábla felismerővel össze tudjuk hangolni a sebességünket. Itt felül találhatjuk a kezelőszerveket a belső világításokhoz, itt visszajelzést kapunk a biztonsági öveknek a bekötéséről, valamint hogy az utasoldali légzsák az be van kapcsolva vagy ki van kapcsolva, és itt található még fent a vészhívó, amivel a 112-t tudjuk hívni, valamint az Opel központnak a hívója is itt található. Ebben a felszereltségben a tükrünk egy fényre sötétedő automatikus tükör, az állítása az pedig kézzel lehetséges. A klímavezérlő alatt található a 12 voltos csatlakozó, egy USB csatlakozó, ami USB-C, itt egy tágoló egységet találhatunk, itt a váltó előtt van a start-stop rendszernek a kikapcsoló gombja, valamint a sávtartórendszernek a kikapcsoló gombja, amit úgy tudunk kikapcsolni, hogyha hosszan nyomjuk. Ha világít, akkor van kikapcsolva. Ebben a modellben a 75 lóerős motorhoz egy 5 fokozatú váltónk van. Itt a lükvet az jobb hátul található, a 100 lóerős változatoknál 6 sebességes váltónk van, a lükverchez pedig egy kis kart kell felhúzni, és akkor tudjuk betenni majd lükvercbe. Elérkeztünk az autó legfontosabb berendezéséhez, a 10 colos kijelzőnkhöz. Ezen keresztül tudunk sok mindent személyre szabni. Maga a kezelőszerv, van itt egy tekerőgomb, amivel hangerőt tudunk állítani, tudjuk némítani a rádiónkat,
van egy kis házikó menünk, amivel egyből ki tudunk menni az autónak a főmenüjébe, és itt már témákra osztva vagyunk. Kezdjük azzal, hogy összecsatlakoztatjuk a telefonunkkal. Itt a kapcsolódott eszközökre, hogyha rámegyünk, akkor egyből elkezd keresni az autó. Már is bekapcsolom a telefonomon a láthatóságot, hogy tudjon minket érzékelni. Sokkal jobb, hogyha az autóval keressük meg a telefonunkat, de természetesen fordítva is tud működni, hogy a telefonunkkal csatlakozunk az autóhoz. Jó, az autó meg is találta az éppen látható és elérhető eszközöket. Itt, hogyha rákattintunk a telefonomra, akkor a telefonunkon is le kell engedélyezni természetesen a párosítást, és össze fognak csatlakozni. A Corsa esetében már vezeték nélküli CarPlay és Android Auto is rendelkezésünkre áll, amit mindjárt láthatunk, hogy hogyan fog működni. Szépen össze is csatlakozott a telefonunkkal az autó, és egyből elérjük a CarPlay szolgáltatást, amivel ki tudunk vetíteni navigációt is. Ilyenkor, hogyha kilépünk a főmenübe, és megnyomjuk a navigáció gombot, akkor egyből a navigációba fog belépni, ha pedig a megváltozott CarPlay ikonunkra kattintunk, akkor pedig ugyanúgy be fog jönni majd a telefonnak a szolgáltatása. Innen tudjuk beállítani a rádiót is, tudunk automatikusan is sávot keresni, tudunk manuálisan is sávot keresni, és olyat is tudunk vele csinálni, hogy ő maga megmondja, hogy milyen rádióállomásokat lát, és ezáltal ki tudjuk választani, hogy mit szeretnénk hallgatni. Itt a kis csillagok megnyomásával tudunk hozzáadni, valamint törölni kedvenceket, és itt tudjuk elérni a már elmentett rádiócsatornákat. Az opciókban, hogyha belemegyünk, akkor be tudjuk állítani a rádiónkat, közúti információt és a híreket, be tudjuk állítani, hogy szóljon a rádió, például a mély hangok, közép és magas hangoknak a szintjeit, be tudjuk állítani a jobb és bal oldalt, hogy honnan halljuk a hangzást, valamint különböző opciókat be tudunk még kapcsolni, például, hogy sebességfüggő legyen a hangerő, valamint, hogy az érintésnek legyen visszajelzése. Ha belemegyünk a beállítások menübe, akkor itt be tudjuk állítani az autónak az alapbeállításait. Itt 4 menü van a rendszer konfigurálása, ahol be tudjuk állítani a hőmérsékletet, hogy Celsiusba, Fahrenheitbe mutassa, valamint, hogy szeretnénk, hogy visszajelezze a fogyasztási adatokat. Itt vissza tudunk állni a gyári beállításokra, rendszerinformációt tud a szerviz megtudni, hogy pontosan melyik szoftver van az autón, és az adatvédelemmel kapcsolatosan így tudjuk megadni, hogy hogyan szeretnénk beállítani, legyen a helymegosztás és adatmegosztás az autóba, vagy pedig legyenek ezek a funkciók kikapcsolva. Be tudjuk állítani, hogy milyen nyelven mutassa az autó a menüjét, természetesen teljes magyar nyelv is elérhető. Be tudjuk állítani a képernyőt, itt automatikus szöveggördülést és animált hátmeneteket tudunk kiválasztani, kibekapcsolni, valamint itt tudjuk beállítani pontosan az időt, be lehet állítani az időt, hogy 24 órás legyen a számítás, van külön nyári időszámítás beállítás, és ha itt átmegyünk a dátum főre, akkor be tudjuk állítani a pontos dátumot, valamint, hogy azt milyen formátumban írja ki. Az autó beállításai között találhatjuk még ezt a vezetés ikont, itt tudjuk beállítani az autónak a biztonsági funkcióit. Van egy gyors gombok menü, ahol a sebességtúllépésre figyelmeztetést tudjuk kibekapcsolni, be tudjuk kapcsolni például az adaptív távolsági fényszórót, a tolatóradart ki tudjuk kapcsolni, a guminyomásokat, hogyha az autó úgy érzékeli, hogy megváltozott a guminyomás, itt tudjuk újra inicializálni, a kipörgésgátlót tudjuk kibekapcsolni, valamint a szervizre vonatkozó információkat itt a check felület alatt. A középső 7-szoros kijelzőn fogja kiírni, hogy mennyi időnk vagy kilométerünk van még a következő szervizig. Minden egyes menüpont mellett van egy kis információs gomb, amit hogyha megnyomunk, akkor ki fogja írni, hogy ez a funkció pontosan mit jelent. Itt alul, hogyha átmegyünk a gépjármű beállításokba, akkor itt pedig 3 témára osztva tudjuk még egy picit személyre szabni az autót. A világítás menüben a fogadóvilágítás és a kísérővilágítást tudjuk kibekapcsolni, valamint azoknak az időzítésén tudunk még állítani, hogyha például bezárjuk az autót, akkor utána mennyi ideig világítson még a lámpája. A kényelembe be tudjuk állítani azt a funkciót, hogy csak a vezető oldali ajtót nyissa ki egy gombnyomással a távirányítón, és 2 gombnyomásra fogja tudni fogja kinyitni az összes többi ajtót.
A kulcson a középső gombot csak a csomagtérajtónak a nyitó gombjának a funkcióját tudjuk kibekapcsolni. Itt téli időszakban, hogyha nagyon jeges, ónos esős idő van, akkor itt tudjuk például kikapcsolni, hogy a tükröket bezáráskor automatikusan behajtsa vagy ne hajtsa. És itt lehet egy nagyon kényelmes funkciót bekapcsolni, hogyha megy az első ablaktörlő és esik az eső, ha lükvetbe tesszük az autót, akkor szépen le fogja nekünk törölni automatikusan a hátsó ajtót. Van egy olyan menü is, hogy biztonság. Itt az autónak a biztonsági funkcióit tudjuk kibekapcsolni. Van a jelzőhang új sebességkorlátozás esetén, ez mindig csipogni fog nekünk, hogyha új sebességkorlátozó táblát lát. Ez a menü azt fogja csinálni, hogy jelez, hogyha gyorsan megyünk a megengedethez képest. A fáradtságérzékelőt tudjuk kibekapcsolni, a hordtérfigyelőrendszert tudjuk kibekapcsolni, a városi vécfékasszisztenst lehet kibekapcsolni, aminek amúgy lehet állítani az érzékenységét is, hogy mennyire legyen érzékeny, és magát a tábla felismerő rendszert is kibe lehet kapcsolni. A kormánynak a jobb oldalán találhatók a rádió kezelőszervek, innen tudunk hangerőt állítani, itt lehet zeneszámokat váltani, valamint az előre beprogramozott csatornák között váltani, van egy némító gomb is. Ez az SRC feliratú gombbal lehet kiválasztani, hogy honnan szeretnénk zenét hallgatni. Tudunk rádiót hallgatni, tudunk pendrive-ról hallgatni, valamint, hogyha összecsatlakoztatjuk a telefonunkat, akkor akár a YouTube-ról is lehet zenét hallgatni. Itt tudjuk a hangvezérlőt elindítani, hogyha összekapcsoljuk a telefonunkkal, akkor a telefonunknak a hangvezérlőjét is be lehet kapcsolni, itt pedig felvenni és letenni tudjuk a telefont, hogyha bejövő hívásunk van. Ez az autó esőérzékelős ablaktörlővel van felszerelve, itt van a kezelőszerve. Most az off állásban vagyunk, ami azt jelenti, hogy ha egyet kapcsoljuk fölfelé, akkor fogjuk az automata állásba kapcsolni, ilyenkor magától fogja az ablaktörlőt kezelni. Itt lehet az automatikus ablaktörlőnek az érzékenységét állítani, aztán van még egy funkciónk, a gyors és a leggyorsabb. Az off állásból, hogyha egyet lefelé nyomjuk, akkor fog egyet törölni az autó, ha meghúzzuk a kart, akkor mossa az első ablakot, ha megnyomjuk, akkor a hátsó ablakot fogja törölni, és itt lehet bekapcsolni a hátsó ablaktörlőt. A motorháztető kinyitása a vezető oldali ajtó mögött található, ezt a kis kart kell meghúzni, és ilyenkor megnyitható lesz. A motorháztetőt kinyitni középről egy picit bal oldalra lehet, ezt a kis kart kell megnyomni, akkor tudjuk kinyitni a motorháztetőt. Itt található a kitámasztója, esetleg ellenőriznünk kell néha, de ez inkább a márkaszerviz feladata, hogy folyadékszintek, olajszint, olajat után tölteni, itt van az akkumulátor része, az autónak a biztosítéktáblája, és amire érdemes figyelni, hogyha kifogy az ablakmosó folyadékunk, akkor ezt ebben a kis tartályban tudjuk pótolni. Tankolni az autónak a bal oldalán lehet a vezető felől. Ha nyitva van az autónk, akkor egyszerűen csak itt hátulra meg kell nyomni ezt a fedelet, ki lehet nyitni a tankolónyilást, le lehet tekerni a kupakot, aminek van itt egy kis akasztója. Az autóban minimum 95-ös üzemanyagot kell tankolni, lehet természetesen 100-ast is, visszahelyezni egy negyed fordulattal lehet, és szépen megnyomjuk, és vissza is van csukva a fedele, valamint ha bezárjuk az autót, akkor szépen be fogja zárni a tankolást is. Köszönjük szépen a figyelmet, sok balesetmentes kilométert kívánok, Nagy Szilveszter voltam a Köves Autócentrum Kft-től.